Sziasztok, én Sötét Magyar vagyok, és azt akarom nektek bemutatni. Mulatkozol? Nincs stresszoldód? Használd a neten lévő stresszoldót. Nem mondom el a nevet. Jöjjél rá. Ingyen lehet megvenni, és szinte 5 perc múlva már arra sem emlékszel, hogy unatkoztál le. Nekem bejött. Használd te is ezt. Ajánlom mindenkinek. És be is mutatom. Íme itt a gép. A monitor. Rámész, merre van. Ez a stresszoldó. És választhat többet is. Ha lángolni kedved van, ha le akarod lángolni a monitort, a képernyőt, akkor csak ezt tedd. El akarja fűrészelni a képernyőt, akkor ezt tedd. Szét akarod lőni a monitort? Az egész gépet? Minden? A hangfalat? Minden? Akkor használd ezt. Öt perc után úgy fogsz vigyorogni, mint én, amikor ezt csináltam. Mondjuk így.